hová tűnt. Valamikor a magyar építészet világszerte elismert volt a minőségéről. Mára azonban nem csupán az épületek tervezése hagy kívánnivalót maga után, de a kivitelezés színvonala is. Mi történt? Talán az iparág túl sok kompromisszumot köt a tárgyalások során. Talán a költséghányadok túlzottan magasak. Esetleg túl sok alvállalkozója bonyolítja a folyamatot, akik mind levonják a maguk részét, befizetik a könyvelést, a banki díjakat, ügyvédi költségeket, az adókat. Vagy egyszerűen túl sok a figyelmetlenségből fakadó hiba és téves számítás. Lehet, hogy a különböző szakmák képviselői nem hajlandóak megfelelően együttműködni egy igazán kiváló, szájról szájra terjedő hírű épület megalkotásában. Talán mindez egyszerre. A kérdés az, hogy van-e megoldás. Szerintem igen, a Toldi Construct csapata azon dolgozik, hogy a minket választó, minőségre törekvő ügyfelek a befektetett összegükért a lehető legmagasabb színvonalat kapják. Számunkra az értékteremtés és az értékké válás a legfontosabb. Legyen szó akár egy nagyszabású projektről, akár egy luxus ingatlanról, a minőség terén nem ismerünk kompromisszumot. Maximálisan odafigyelünk arra, hogy a befektetett tőke valódi épített értékké alakuljon, amely hosszú távon szolgálja megbízóinkat. Ez a Toldi Construct ígérete, a minőség visszahódítása, egy építészeti örökség újjáélesztése. Válassza a Toldi Constructot, és tapasztalja meg ön is a különbséget. Köszönöm, hogy meghallgatta.